A fotovoltaikus rendszer telepítése és karbantartása általában biztonságos folyamat. De, mint az általunk vezetett autók, egyes PV rendszerek több biztonsági funkcióval rendelkeznek, mint mások. A szakemberek és szerelők védelme érdekében a SolarEdge a világ legszigorúbb biztonsági előírásait alkalmazza. Integrált SafeDC technológiánk automatikusan feszültségmentesíti az egyenáramú kábeleket 1 voltos érintésbiztonságig, amikor az invertert kikapcsolják. Ez megfelel a legszigorúbb nemzetközi előírásoknak, amelyek védik a PV szakembereket, a tűzoltókat és az eszközöket. Az inverterbe integrált ívérzékelés, amelyet világszerte több százezer megfigyelt rendszerbe telepítettek, pontosan azonosítja a meghatározott íveket és kikapcsolja az invertert a tűz megelőzése érdekében. Opcionális, automatikus újracsatlakozási szolgáltatásunk lehetővé teszi a folyamatos biztonságos termelést, amíg a probléma meg nem oldódik. A SolarEdge modulszintű teljesítményoptimalizálók pedig tovább csökkentik az ívek kockázatát. Fejlett hőérzékelő technológia használatával a teljesítményoptimalizáló kikapcsol, hogy minimalizálja az íveket, ha a csatlakozó túl meleg lesz, és az ívhiba konkrét helyét észleli. A biztonság pedig találkozik a kényelemmel, a modulszintű felügyeletünkkel és távoli hibaelhárításunkkal, amelyek kiküszöbölik a diagnosztikai munkát veszélyes magasságokban. A legjobb az egészben, hogy a SolarEdge biztonságot beépítették a rendszerbe. Nincs szükség további alkatrészekre vagy telepítésre. Biztonságos egyenáram, ívmegelőzés, modulszintű figyelés és biztonságos akkumulátor működés. A SolarEdge így védi csapatát és az ügyfelek befektetéseit.